Szia! Úgy láttam, hogy néha elkél egy kis segítség az időpontfoglaló használatával kapcsolatban, úgyhogy most erről fogok beszélni. Lehet, hogy te a honlapomról érkezel, ott láthatod, hogy feltáró célmeghatározó beszélgetés, és itt találsz egy leírást is, hogy is zajlik ez, egy 20 perces ingyenes beszélgetésről van szó, és ide az oldalba is be van ágyazva maga az időpontfoglaló. De az is lehet, hogy például a profilomon levő linken magára az időpontfoglalóra kattintasz rá, itt ki kell választanod a szabad napokat, és az adott napon, amelyik neked megfelel, a szabad időpontok közül szintén azt, amelyik megfelel neked. Ha lent rákattintottál a folytatás gombra, akkor egy ilyen felületre jutsz, itt a nevedet és az e-mail címedet kell kötelezően megadnod, a telefonszám és az egyéb megjegyzés az opcionális, de hogyha meg tudod írni előre, hogy milyen problémával jössz hozzám, akkor az segít mindenképpen. Ja, és hogyha a részletekre kattintetsz, akkor még meg tudod nézni még egyszer, hogy miről is van szó.